A vidék fejlődésének kulcsa a vidéki városok fejlődése, ezért a kormány létrehozta és idén tavasszal elindította a Modern Városok elnevezésű programját. Ennek keretében írt alá együttműködési megállapodást Orbán Viktor miniszterelnök és Kovács Ferenc Nyíregyháza polgármestere. A kormány célja a programmal, hogy 2020-ra az ország egyik gazdasági központjává erősödjön a Szabolcsi megye székhely. Ma a magyar gazdaság évente 2,5-3%-kal bővül, azonban ahhoz, hogy el tudjuk érni a céljainkat, és Magyarország olyan haza legyen, mint amilyet kívánunk magunknak, ahhoz ennek a teljesítménynek a kétszeresét kellene elérni, ehhez pedig sikeres városokra lesz szükségünk. Városok nélkül ilyen előrelépést nem lehet végrehajtani. Önök is, ha máshonnan nem, hát Nyíregyháza példáján láthatják, hogy a legtöbb magyar embernek azok a vállalkozások adnak ma a munkát, amelyek a városokban működnek. A legnagyobb gazdasági teljesítmény ma a magyar városokból érkezik. A magyar városok adják a gazdaság leginkább mérhető, meghatározó súlyát. Ezért is kell tovább erősíteni a városokat, tette hozzá a miniszterelnök. Orbán Viktor a tájékoztatón ismertette a nyíregyházi megállapodás pontjait is. Jelentős fejlesztési forrást biztosítanak többek között a Kállai kúria felújítására, valamint három nagy belvárosi csomópont meg, illetve átépítésére, valamint gazdasági beruházásra. 320 hektárnyi új ipari parkot fogunk létrehozni az önök városában. Ez részben úgy, hogy állami tulajdonban lévő földeket fogunk erre a célra rendelni, részben pedig úgy, hogy az állam, tehát nem Nyíregyháza, hanem az állam pénzén föl fogunk vásárolni területeket, és ezekből ipari parkot hozunk létre, aminek a berendezése és felhasználása már a város dolga lesz. A nyugati elkerülő útszakasz, illetve útszakaszok összekötéséről és befejezéséről is döntöttünk. Ez 8,3 kilométernyi utat jelent, és becsléseink szerint körülbelül 18 milliárd forintba fog kerülni. Megállapodtunk arról, ez a négyes pontja a megállapodásnak, hogy Nyíregyházát Tokajjal bicikliúttal fogjuk összekötni, és ez egy 30 kilométeres szakasz, ebből 7,5 kilométer most épül. Ezek mellett felújítják a szabadtéri színpadot, 41 új busz érkezik Nyíregyházára, 1,5 milliárd forintból felújítják és bővítik a Sóstói Múzeumfalut, továbbá egy 200 ágyas, 4 csillagos szállodát építenek Sóstón. A sajtótájékoztató után Orbán Viktor miniszterelnök a város főterén tájékoztatta a helyieket a Modern Városok program nyíregyházi várható fejlesztéseiről.